Nézzük meg, hogy így elég magasan vagyok-e. És jó lesz-e, ha mutogatok, meg ilyesmi. Nem kényel. Na, nézzük. Na sziasztok, üdv újra itt! A mai napon egy összehasonlítást fogunk végezni az új pisztoly kapcsán, amit ugye küldött a gyártó. Egy BLE XFG, ezt tangotaktikának köszönjük ezúton is, illetve egy XAE, amit már láthattatok nálam korábban teszten, megtaláljátok a régi videók között. Na de lényeg, az XFG egy teljesen új széria. Nyilván ez is egy éles fegyvernek a másolata, FN széria ugyanúgy, mint ahogy az XAE is. Megnéznénk azért, hogy mi van a dobozban, nagyjából összehasonlítva ezeket, de a lényeges funkcióbeli különbségeket azt inkább ugye nyilván a súly, a felhasználás és az egyebek kapcsán szeretnénk összehasonlítani, miben fejlődött maga a két pisztoly. Na, tehát egyszer a két pisztoly, mindegyiknél ugye egy hátsó markolatpanel, ennél egyébként van egy tök jó újítás, tisztítópálca, és a papírok némi csomagolóval van benne. Tehát a hátlapnál mindjárt szerencsére pozitív irányban van is változtatás, míg az XAE-nél normál hátlapot kapunk, semmi extrával. Az XFG-nél már van lanyardcsatlakozás, illetve egy hernyócsavar, ami meggátolja ugye a fölle irányú mozgást. Így biztosabban tart azért a helyén, bár az XAE-nél sincsen egyébként ebből semmi probléma. Gondolom arra gondolt a gyártó, hogyha ugye nagyon sokat fölle rakosgatja, cseréli az ember a hátlapi panelt, akkor ez egy idő után ki fog kopni, hiszen mégiscsak azért az idővel ezek az elemek meglazulhatnak. Illetve az utolsó elem, ami még mindegyik dobozban azért megtalálható, az egy hangtompító adapter. CCV menetesek, ugye, tehát a szabvány hangtompítók mennek rá. Ez, hogyha ugye csatlakoztatjuk bármelyik replikához, akár az XFG, akár az XAE, akkor hangtompítót is tudunk föltenni, és akkor mondjuk egy tészres hangtompítóval éjszakai játékon is tök jól lehet használni a fegyvert. Itt igazából semmi változás nem történt. A táraknál azért az nem mondható el, tehát itt látható különbségek vannak, akár méretben, akár formában. Tehát az XFG tárja rövidebb, ebből kifolyólag csak 19 BB fér bele, még az XAE-be 24 fér, illetve ami még érdekes szerintem, hogy a táradogolásnál majdnem mindegyik GBB pisztolynak szerintem elől van a rugója, illetve a rugóvezetőnek ez a kis pöcke, amit húzni kell. Na ezt az XFG-nek jobb oldalra tették. Ez azért érdekes, és itt egy kicsit előre is kanyarodunk a témába, mert ugye ahogy megszokhattuk már az XAE-nél, hogy kétkezes fegyverről beszélünk, mindegyik oldalon van minden kezelőszerv. Ez az XFG-nél is igaz. Tehát itt is megvan az, hogy igen, jobb kézzel, bal kézzel tudod tárazni, ki tudod akasztani a szánt, vissza is tudod oldani, tehát ezek mind megmaradtak. Viszont így, mivel elől nincsen betekintő ablakod, egy jobbkezes user, amikor kiveszi, nem látja, hogy mennyi BB van még benne. A balkezes ugye nyilván igen, hiszen amikor kiengedem a markolatból a tárat, akkor neki jó irányba van az a betekintő ablak. Engem ez egy picit frusztrál, nem biztos, hogy jó döntés volt. Ennek ellenére az biztos, hogy mivel itt van egy nút, sokkal jobban, mélyebben érezhető, jobban, könnyebben húzható le a rugó ezáltal, mert nem kellett előrefelé helyes spórolni, és nem egy süllyesztett akasztóval, amit meg kell próbálni a kis ujjainkkal mozgálni. Tehát ilyen szempontból lehet, hogy jobb, de még egyszer mondom, felhasználói szempontból az, aki jobbkezes, most biztos, hogy hátrányban lesz akkor, amikor meg akarja nézni, hogy hány BB van még a tárba. Tehát ez tuti. Ezt én is próbálgattam. Kellemetlen. Maradjunk ennyiben, hogy kellemetlen. Biztos meg lehet szokni, nekem még nem sikerült. Nálam van most már egy ideje a pisztoly. Ugyanaz a jó hang megvan egyébként az XFG-be is, mint magába
az XAE-be. Ugyanazt tudják nagyjából FPS szinten is, tehát van köztük egy 10-20 FPS, de ugye nyilván ez a hőmérséklettől is függ azért. Csőhozban azért van egy pici változás, pont ez miatt ugye nehéz is megmondani pontosan, hogy miből adódik az a 10 FPS különbség, amit emlegetek. Nyilván ez is olyan adat, hogy a gyártó bent laborkörülmények között lőtt valamekkora hőmérséklettel. Az biztos, hogy az egyikben ugye van egy 80 pár millis cső, ebben pedig egy 95 millis cső van. Az XFG-be, várjátok, mutogatnak, hogy 93, tévedtem 2 mm. Igen, tehát hogy ebből is adódhat. Azt mindenképpen azért én megemlítem, hogy az XAE, hogyha esetleg valaki egy XAE-t venne, akkor ez Glock kompatibilis holsterrel működik. Tehát az XAE az Glock holster kompatibilis, még az XFG az USP holster kompatibilis. Kipróbáltam én is, rászántam magam, vettem egy holstert ez miatt. Tök jó, bele is megy, működik, nincsen vele semmi gond. Na, a dupla biztosítás ugye itt is megmaradt, egyrészt ugye a kétrészes elsütővel, illetve az XAE-nél ezzel az átbillenthető M249-ről lopott csodálatos biztosítási rendszerrel, legalábbis én ott láttam egyedül ilyesmit. Jaj, nem, FAMAS-nál is talán így van, írjátok meg kommentbe, de talán még annál láttam ilyesmit. Ha esetleg még tudtok, akkor érdekel egyébként, azt írjátok meg. Ami érdekesebb, az XFG-nél is kétrészes a biztosítás, itt is ugye a kettős ravasz, de ami nagyon trükkös, itt alul van egy kis sím, amivel be tudjátok biztosítani a replikát, és akkor nem lehet elsütni. Mondjuk ezt in-game elég kellemetlen szituba hozhatja az embert, ha valaki esetleg otthon egy gyerkőc vagy anya miatt úgy dönt, hogy erre szükség van. Mindenképpen azért akkor játék előtt az folyamat ellenőrizni érdemes. És várj! És felvétel! A gyárba. Ez ugyanúgy érvényes az XFG-re, ugyanúgy érvényes az XAE-re is. Ilyen szempontból teljesen mindegy. Ami érdekes felhasználás szempontjából, és mondjuk nekem egy kicsit érdekes volt, mert lehet, hogy csak én vagyok ilyen kis vigyázós, de én nem nagyon szoktam ez a keményen betárazós, csapkodós ember lenni, és ez az XAE-nél egyébként tök jól működik is. Viszont az XFG-nél nekem például az nagyon fura volt, hogyha nem elég határozottan teszed be a tárat, akkor akár el is hagyhatod. Így. Úgyhogy erre azért mindenképpen érdemes odafigyelni. Harci helyzetben az is lehet, hogy az emberben alapból több adrenalin van, jobban oda pattintja, és én is csak inkább ilyen itthoni környezetben, ugye most, ahogy tesztelgettem, krónozgattam, ilyesmi, azért én nem csapkodom úgy a tárat a markolatba. Ennél lehet, hogy egy kicsit nagyobb problémát okoz, de ahogy mondtam, lehet, hogy ebbe is csak én vagyok egy ilyen kicsit túlféltős, és igazából nincs is ebből semmi probléma. Külön visszajelzést igazából ezzel kapcsolatban például a gyártó sem adott ki. Én kérdeztem tőlük, hogy mondom, ez így rendben van, minden is mondták, hogy igazából én vagyok az első, aki ezt megjegyezte. Anyaghasználat tekintetében igazából mindegyiknél ugyanazt lehet elmondani. A tokozás ABS-ből van, a szám pedig minden esetben alumíniumból készült, amit marrás technológiával készítenek. Annyi talán, hogy az XFG-nél az utókezelés az matt színre történik, míg a BL-nél egy ilyen kicsit ilyen selyemfényes-szerű összhatást kap. Több színben kapható, nyilván van belőle sima tan, sima fekete, kombinálva, alul-fölül cserélve, illetve itt van egy ilyen nagyon ilyen trendy Hairline-nak nevezett széria az XFG-nél. Nagyjából ennyit is a két pisztolyról. Én az XFG-t meg is tartom, a saját része mindenképpen nálam egyébként megtekinthető lesz, hogyha valakit érdekel, akkor élőben, hogyha találkozunk, akkor nyugodtan mondjátok, és akkor meg tudjátok nézni. Ha valakinek esetleg kellene, akkor Tango Taktikálon meg tudja venni. Van rá külön kupon, leírásban megtaláljátok, használjátok egészséggel, minden másra is felhasználható, tehát nem csak az XFG-re egyébként. Úgyhogy ha valami tetszik azon az oldalon, akkor bátran vásároljatok onnan. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk, kövessetek minket továbbra is, igyekszünk minél több tartalmat feltölteni. Jön még Peleádor, amit végre sikerült 2-t beszerezni teljesen új szériából. Illetve azért van még egy-két elmaradásunk, játékvideók és egyébek terén is, nagyon sok gameplay van, ami vágatlan, igyekszünk feldolgozni őket. Találkozunk legközelebb, szevasztok!